vezetővájú befejezése. Első lépésként vezetővájatokat vágunk a vertfal felső részén is, folytatva azokat a deszkával történő 2-3 cm mély kirekesztéseket, amelyeket a korábbi emelésekben elindítottunk. A vájatok kialakult szintje fogja jelenteni a referenciát a teljes felület levágásához. A vágást az erre a célra egyenesre kikalapált ásóval végezzük, kevéssel az elkészülte után, mikor a fal még közel van a földnedves állapothoz, és nem a betonhoz hasonló szilárdságú. A vájatok síkját a fal tetején rögzített tesztva segítségével tartjuk vonalban. A túlfalazott rész levágása. A falvégek tömörítési problémája miatti túlfalazás levágásához a vájatok vonalát kimadzagozzuk, majd erre a vonalra merőlegesen kijelöljük a falvég vágási síkjának vonalát. A 40 cm-nyi túlfalazást vezetőléc segítségével kezdjük el levágni. A léctől távolabb, erőteljesebb, durvább ásónyomokkal, a léc közelében viszont csak finom, pontos mozdulatokkal dolgozhatunk. Hamarosan felülről lefelé elkezd kialakulni a majdani falvég felülete. A megfelelő finomság és pontosság eléréséhez nagyon sok kis, finom, reszelő mozdulatokkal kivitelezett vágás szükséges még. Haladás közben már megfigyelhetők a fal rétegei is, melyeket egyenként kell átvágnunk. Az alsó részt jellemzően nem tudjuk már a fal tetejéről faragni, hanem a kijelölés mentén a földről és oldalról kell folytatni a vágást, váltogatva az omlasztó és eltakarító mozdulatokat a finom, reszelésszerű vágásokkal a szép, egyenletes és tökéletesen sík felület elérése érdekében. A falvég befejezésével a túlfalazás ideiglenes alapja is feleslegessé, és így elbonthatóvá válik. A falfelület lefaragása. A falfelület levágásához a fal végen is feljelöljük a vágás síkjának függőleges vonalát, ehhez vízmértéket veszünk igénybe, a szöggel felkarcolva a vájatok által kijelölt mélységet. Ezt a feljelölést a másik oldalon is elvégezzük. A felület levágását rögtön el is kezdjük ezen a sarkon, a vízmértéket használva közvetlenül mintának. Majd a másik falvégen is megpróbáljuk minél hamarabb a falsnokig szélesíteni a vájatunkat, finom, oldalsó vágásokkal törekedve a sima, egységes felület elérésére.
rövidített, kiegyenesített ásófejével igyekszünk minél jobban lekövetni a vágóvonalat. A függőlegest ezúttal is vízmértékkel ellenőrizzük. Jól látszik, hogy a szélső 2-3 cm a fal gyengébben tömörödött része, egyedül a szalmakötegek átvágása jelent komolyabb akadályt, hiszen a szálas anyag elvágása mindig nehezebb feladat. Fontos megjegyezni, hogy a paraszti gyakorlatban a vertfalat jellemzően nem vágták, hanem egyből tapasztották az elkészült felületet. A filmünkben bemutatott megoldás egy mérnöki szemléletet tükröz, mely eleve számol a felület megvágásával, korrigálva az egymás feletti emelések közötti esetleges pontatlanságot. Az itt bemutatott megoldás ugyanakkor jól ábrázolja a fecskefalnál hagyományosan alkalmazott vágást is, amelyet a fal elkészülte után minél hamarabb el kell végezni. A függőlegességet és a síktartást továbbra is rendszeresen ellenőrizzük. Ez alapján esetünkben szükség van további igazításra, melyet alulról végzünk el, egészen addig folytatva a felület csitolását, míg az teljesen függőleges és egyenletes nem lesz. A belső felület levágása. A következőkben átismételjük még egyszer a felület lefaragásának javasolt eljárását. Falvégtől a belső sarok irányába haladunk a jelölésünk mentén, a mintadeszkánktól kezdve pedig felülről lefelé egészen a fal aljáig nyúlva le, az erre a célra egyenesre kikalapált ásóval. A fal tetején dolgozva végig a saját súlyunkkal rögzített deszkához igazítjuk a vágás síkját, és ezt a síkot visszük tovább lefelé haladva, miközben felle mozgatjuk az ásó vágóélét. Menet közben vízmértékkel pontosan meg tudjuk határozni, mennyit szükséges még a fal aljából lefaragni. Időnként a könnyebb elérés érdekében a faragás térdelő helyzetből is folytatható. A sarok közelében érdemes két oldalról megkezdeni a faragást, két irányból meghatározva a belső célt. Érdemes továbbá az ásó lapjával ellögdösni a felülettől a nagyobb darabokat és a reszeléket, szabaddá téve a felületet és ezzel is segítve a gyorsabb haladást. A pontos és kitartó munka eredménye a kimagaslóan egyenletes, sima és függőleges felület.
A belső sarok befejezése. A sarokba becsatlakozó másik oldalon is feljelöljük a levágandó részt, körülbelül 2,5 cm ezúttal is. A vízmérték segítségével ezt ismételten felkarcoljuk a bütűre is, segítve a pontos vágást oldalról. Majd pedig megkezdődhet ennek a maradék kis szakasznak is a lefaragása. A faragás ismét felülről lefelé és a falvégtől befelé haladva végezzük. Továbbra is külön figyelmet kell fordítani a növényi szálak gondos átvágására, a belső saroknál az oldalirányú és két oldalról történő vágások használatára, valamint az egységesen sima és függőleges felület tartására. Az alját ebben az esetben is oldalról a legkönnyebb elérni és szépen levágni, közben rendszeresen ellenőrizve a függőleges és a síktartást. Belső él utolsó simításait ismételten két oldalról végezzük, apróbb és nagyobb csiszoló mozdulatokkal haladva, míg teljesen el nem készülünk a sík és egyenletes felületünkkel. A végeredmény. A jól megvágott fal könnyen tapasztható, de tapasztatlanul is már jól ellenáll a levegő nedvességének, csak nagyobb mennyiségű közvetlen víz jelenthet veszélyt az állékonyságára.